Sziasztok! A mai videóban ismét egy akku konverziós, átalakítós videó lesz. Volt már ilyen a csatornán, egy 4-5 évvel ezelőtt, nem is tudom pontosan, az ólom helyett lítium nevezetű. Abban egy elektromos robogó ólom akkumulátorát, egy 48 voltos akkumulátort alakítottam át lítium-ionná. Ez is egy jármű akkumulátor, egy eléggé speciális. Ez egy Bower Scooternek az akkumulátora lesz, és abban különbözik az előző videótól még, hogy nem ólom akkumulátoros eredetileg, hanem nikkel-metál hidrid. Nagyon speciális, elég speciális akkumulátorcellákból állt ez az akupak eredetileg. F méretű akkucellákból, ami egy Góliát átmérőjű, de annál jóval magasabb akkucella. Egy darab akkucella ebben 1,2 volt, 15 amperórás volt. Hát elég nehezen beszerezhető már, és nagyon drága darabja, ilyen 5-6 ezer forintért, és ebben az akkumulátorban 22 darab van belőle. Tehát lítium-ionból még úgy is, hogy mellé teszünk egy BMS-t, illetve egy lítium töltőt, hiszen az lítium töltő fog kelleni, még úgy is jóval olcsóbban kihozható. És még a lényeg, amiért most csinálom ezt a videót, hogy ugye a robogó akkumulátornál az egy 48-as volt, ott azért egy lítium-ion technológiával elég egyszerűen összehozható a dolog, a feszültségszint. Ez viszont egy 22,6 voltos akkumulátor, hát itt már kevésbé, viszont a működési feszültség tartománya, mert nem tudom kinek mennyi, de nyilvánvaló egy akkumulátornak nem állandó a feszültsége. Tehát a teljesen lemerült állapot és a feltöltött állapot között folyamatosan változik. Van egy munkafeszültség, ami meghatározott, lítium-ionok esetében ugye ez a 3,6 volt, a nikkel-metál hidrid és nikkel-kadmium akkumulátoroknál pedig az 1,2 volt, de ezzel az akupakkal mégis ebbe a tólig tartományba bele fogunk férni. Itt egy 24-esnek mondható, de amúgy 25,2 voltos akkumulátort fogok építeni, 20 amperórás kivitelben. Az akupak itt is jóval kisebb és könnyebb lesz, viszont a könnyebbség az itt nem fog előnyt jelenteni. Itt ezt majd pontosan be kell lőni ólom vagy valamilyen egyéb súlyokkal, el fog férni még az akupak mellett, mert ugye ezek a járművek úgy vannak beállítva, hogy egy közel lebegő állapotban tartsák magukat, tehát bármilyen szintre lemegy a búvár a víz alá vele. Lehet, hogy nem mondtam, ez a scooter akkumulátor, ez egy ilyen kis torpedószerű elektromosan hajtott szerkezet, amivel a búvár le tud merülni, föl tud jönni, illetve tud haladni a víz alatt, fogja és húzza őt. Szóval, hogy amilyen szintre lemerül, ott nagyjából lebeg, hogy ugye ne kelljen energiát felhasználni a készülékből, hogy folyamatosan lent tartsa magát. Nem teljesen lebeg egyébként, egy minimális pici emelkedésre van beállítva, hogyha valamiért elvesztené a búvár, akkor is idővel följöjjön a felszínre, hogy azért össze lehessen szedni. Ő lenne az, ez egy szedve van, egyébként 3 darab akkumulátor van, de most csak egyről lesz szó. Van egy nagyon jó minőségű Eltek töltője, hát sajnos ő gyakorlatilag kukába fog menni, mert ő nem lesz használható semmire, a csatlakozót fogom róla leszedni, ezt fogom használni majd hozzá, ugye itt a töltőcsatlakozója az akkumulátornak, ki is veszem, jó kis súlya van, itt ezen a, minek mondják ezt, ilyen targonca csatlakozónak, vagy ilyesminek, ezen keresztül csatlakozik a készülékbe, és akkor, ez fog következni most. Na hát itt van a delikvens, kicsit már előre dolgoztam, mert nagyjából szétszedegettem. Itt van az akupak, ez mondjuk szét is jött kétfelé. Ilyen szép termetes kis cuccókáról van szó.
mondom, ez Góliát elem, vagy akkumulátor átmérője van. Na, és még előrébb dolgoztam, mert magát az akupakot már összeállítottam és összehegesztettem. Itt lesz a helye neki. És ide fogja megkapni majd rá a kis BMS-ét. Egyébként ez egy vízálló BMS, sok értelme nincsen, mert ugyan le lesz fóliázva az akupak, de hogyha erre a helyre, ahol benn van az akkumulátor, ide bejut a víz, tök mindegy, a fóliá alá be fog menni, és akkor maximum annyi lesz az értelme a dolognak, hogy a utókor számára marad egy működő jó BMS. És akkor még annyi, hogy ez pedig a töltője lesz. Ez egy 29,4 volt 4 amperes töltő, tehát az 5 amperes akkumulátor, illetve 20 amperórás akkumulátor nagyjából egy 5 óra alatt fogja föltölteni, azért annál több veszteségek miatt, és ugye az ő rajta lévő csatlakozót majd cserélni kell. Még maga a pak, mikor le lesz fóliázva, rajta lesz a BMS, akkor majd kap egy fóliát, és be lesz ragasztva ide az aljára, és akkor ide az oldalaira tud majd kapni súlyokat, hogy nagyjából meg legyen ez. Egyébként a kütyű az olyan, hogy belül magába itt az akkumulátorház részében van egy ilyen rögzítő pont is, ahova be lehet rakni, rögzíteni fixen egy hozzá való ólomsúlyt, annak tehát annyira kúrens ez a súly dolog, annak függvényében, hogy sós vagy édes vízben van használva. Na, úgyhogy gyakorlatilag ide rá kell építeni majd a BMS-t. Ugye természetesen vannak neki a figyelő kábelei, egyébként balanszeres is a töltő, hőmérséklet szenzora is van, úgyhogy egy jó déli BMS, ez egyébként kínai, de aki nagyon mást mond, hogy ő tud nem kínait, az sem mond igazat. Na. Jó, akkor kezdjünk neki. Na, az akupak ezennel elkészült. Itt van. A paramétereiről még nem is mondtam semmit, hogy 20 amperórás ez. Hát úgy, hogy 4 amperórás, illetve 4 amperórás, 5 amperórás cellákból van, és hogyan lehet ez? Hát úgy, hogy nem 18650-es, hanem 21700-as. És a márkája kínai, de egy nagyon jó minőségű kínai, mégpedig Eve a márka. Ha valaki esetleg nem ismerné, vagy idegenül hangzana neki, annak elmondanám, hogy itt a utóbbi időben Magyarországon nagy vitákat, port kavart akkumulátor gyárak építéseinek kapcsán ő az egyik gyártó, aki Debrecenben építi éppen a gyárát. Ennyi. Most bekerül majd a helyére. A pozitív kivezetés az a régi lesz visszahegesztve, a helyére a negatív, illetve a pozitív, a piros. A negatív meg forrasztva lesz rá, utána kap egy fóliát, és beragasztva az aljára, és ezennel kész. Úgyhogy ezek a műveletek következnek most. És akkor kérem tisztelettel, itt van lefóliázva és már beragasztva. Most rácsavarozom már majd csak a tetejét. Látszik, hogy azért sokkal kevésbé tölti ki. Hopp, még azért a ragasztó nem fogja meg. És súlya azért van. Szóval még rácsavarozom majd a tetejét, és akkor jön a töltő ajzatnak, illetve a csatlakozónak a felszerelése. Ide szépen ebbe beleillik majd, és tulajdonképpen elkészült az akkumulátor. Na, úgyhogy haladunk tovább. Hát elkészült gyakorlatilag. A töltőt kénytelen voltam szétnyitni,
és mármint ezt, meg a másikat is, mert sajnos a kábel az ide be van olvasztva, bele lett öntve, és toldogatni meg nem akartam a sajátjára, úgyhogy a saját kábelét kiszedtem, és beforrasztottam a panelre ezt. Most már ez is működik, úgyhogy már világít is. Pirosan mármint töltődik. Szóval ennek a videónak a lényege az lett volna, hogy egy teljesen más feszültségű akkumulátort is ki lehet váltani éppenséggel másmilyen akkumulátorra, másmilyen kémiájú akkumulátorra. Abban az esetben, hogyha nem egy teljesen integrált rendszerről van szó, tehát nincs ilyen, hogy digitális kommunikáció, vagy bármi egyéb más az akkumulátornak a vezérlője, BMS-e, a rendszernek a vezérlése, vagy elektronikája között, hanem csak gyakorlatilag plusz és mínusz érkezik be az akkumulátorból, akkor meg lehet ezt oldani máshogy is. Hát ez így olcsóbb lesz, ez se olcsó azért, de olcsóbb lett. Nem is tudom, hogy mondtam-e már, hogy ez gyakorlatilag egy 7-es 4P konfiguráció, mondtam, hogy 25,2 volt. Úgyhogy ez az akkumulátor elkészült. Köszönöm, hogy velem voltatok. Ha esetleg érdekesnek tartjátok, akkor kérlek lájkoljátok a videót, osszátok meg, népszerűsítsétek, és tartsatok velem majd egy következő videóban is. Sziasztok!